Az élet nem arról szól, hogy végigúszunk a sodrással. Az élet arról szól, hogy irányt szabunk, hogy vezetjük. Mert ha te nem vezeted az életed, majd vezeti helyetted valaki más. Az oroszlán mentalitás azt jelenti, hogy felelősséget vállalsz. Nem csak akkor, amikor könnyű, hanem főleg akkor, amikor nehéz. Azt jelenti, hogy döntesz, nem halogatsz. Hogyha kell, egyedül is kimondod, itt az irány. Itt megyünk tovább. Aki vezet, az tudja, nem lehet mindent magad csinálni. De tudnod kell, mikor, mit és kinek adsz ki a kezedből. Ez a jó munkamegosztás, ez a stratégia. És ez vezet a fejlődéshez, nem pedig a kényelem, hanem a tudatos irányítás. Lesznek napok, amikor padlóra kerülsz. Olyan is lesz, amikor senki nem ért meg. De az oroszlán ilyenkor nem kérdezi meg, hogy érdemes-e felállni. Feláll, mert tudja, nem a győzelem a cél, hanem a haladás. Napról napra, tudatosan, kitartással. És közben megőrzöd a hited. Mert vezetni nem azt jelenti, hogy mindig erős vagy, hanem azt, hogy hiszel abban, amit csinálsz, még akkor is, amikor senki más nem hisz benne. Ez ad igazi erőt. Ez tesz téged vezetővé. Az oroszlán nem kér engedélyt, hogy uralja a terepet. Egyszerűen csak ott van. És ha mersz dönteni, felelősséget vállalni, és vinni, amit elindítottál, akkor te is ott leszel. Elől, vezetőként, vezetve magadat, másokat, az életedet.